Jó reggelt kívánunk, Dávid Ferenccel kezdünk, tehát üdvözlők a stúdióban. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánunk, és itt van velünk Kamasz Melinda is, a növekedés.hu alapító főszerkesztője. Rég találkoztunk most, úgyhogy örülök, hogy itt vagy, tiéd az első kérdés lehetőségem. Úgy láttam a hírekben, hogy tegnap a parlamentben megalapították a mesterséges intelligencia csoportot. Ez mit jelent, és esetleg a mesterséges intelligenciával akarják leváltani a kormányt? Nem, azt gondoljuk, és az árnyék kormány egy korábbi ülésén foglalkozott ez a kérdéssel, hogy vannak olyan témák Magyarországon, nem csak erre gondolok most, de ez konkrétan itt megnevezett, amivel mindenféleképpen foglalkozni kell, és igazából ezt egy ilyen állandó programpontként vettük föl, hogy a hátralévő időben, reményve abba, hogy előbb-utóbb egy koalíciós formában a demokratikus koalíció kormányozni fog, akkor ez a kérdés, ez egy újonnan bedobott kérdés, hanem legyen egy olyan csapat, amelyik ezt folyamatosan a szívén viseli. Ennyi történt, és ebbe jelentkeztünk néhányan, hogy ezzel a kérdéssel van, aki professzionálisabb módon egy szakértői csapatot mögé, és hogy ezzel foglalkozni kell feltétlenül a jövőben. Tegnap a parlamentben ugye elfogadták a költségvetés főszámait is. Ilyenkor van-e még tere bárminek, hogy belenyúljanak, illetve a főszámokon belül valamit módosítsanak, és ha igen, akkor mi lenne a legfontosabb? Hát itt már a 24. órában van a történet, mert a főszámokat elfogadták, és az összmódosítókat elfogadták. Igazából soha egy pillanatnyi esély nem volt a költségvetési vitában, hogy bármiféle ellenzéki vélemény megjelenhessen. Ugye én, amit a legfontosabbnak tartanék, és ez bizony itt a stúdióban mások sokan elmondták, és ezt nagyon hangosan és nagyon határozottan mondtam a parlamentben, hogy ebben a gazdasági helyzetben, ebben a nagyon bizonytalan környezetben teljesen fölösleges július első napja egy jövő évre vonatkozó költségvetést elfogadni. Gondolja végig, szerkesztő asszony, nincs meg a 22-es költségvetés zárszámadása még. A 23-as, tehát az idei költségvetés, mondhatom önnek illeg-billeg, és erre a homokra építünk most egy 24-es költségvetést, ami nagy valószínűséggel úgy, mint a 23-as, nem tudom, emlékszik rá, a 23-as költségvetést 93 alkalommal módosította a kormány mindenféle rendeletekkel. Most erre jó ez a 24-es költségvetés, hogy megint ellenőrzés nélkül, parlament nélkül bele lehessen turkálni, és ide-oda tegyék a pénzeket. A másik, ami nagyon fontosnak tartok a költségvetés vonatkozásában, hogy nem konszolidált a Magyar Nemzeti Bank irdatlan hiányának a kérdése. Ugye tavaly 400 milliárdos volt a Magyar Nemzeti Bank deficitje, idén 1500-2000 milliárd forint lesz a Nemzeti Bank vesztesége. Ezt a vesztességet, ezt a konszolidációt, ezt valakinek állni kell. Nagy valószínűséggel a költségvetésnek kell állni, és talán még egy utolsó mondat ebben a költségvetésben, az ideiben is és a jövő évben is. Az Európai Uniós pénzek kalkulációs tételek. Most én úgy látom, hogy Európai Uniós pénz nem érkezett Magyarországra. Hát mit ér az a költségvetés, amelyeknek ilyen fontos alaplábai egyszerűen vagy nincsenek meg, vagy félig vannak meg, tehát és homokra vannak építve. Tehát az esélyeink természetesen nagyon rosszak. Nem hiszem, hogy ebbe érdemi módon bele lehet már avatkozni. Dávid úr, ez tényleg korábban is ugye így volt, tényleg beszéltünk itt a stúdióban is már akkor, hogy a 2023-ast úgy fogadták el, hogy valahogy így nyáron, és aztán jöttek a módosítások. Most mi a legnagyobb rizikófaktor a jelenleg elfogadott költségvetésben, amit úgy lehet, hogy biztos, hogy majd módosítani kell, igazából teljesen értelmetlen, vagy egy olyan álmokfutás, ami egyébként egy olyan következtetést jelent a kormány részéről, ami nagyon optimistának mondható, de a tényadatok viszont nem támasztják alá. Hát itt szubjektív vagyok én tenném, mert annyi olyan tétel van, amit én azt gondolom, hogy borzasztó módon instabillá teszi ezt. Az egyik, mind a kettőt említettem igazából, az egyik a Nemzeti Bank kérdése, az azt gondolom, hogy csúcskérdés, hogy az a miféle rendezés lesz, tehát a saját tőke és a jegyzett tőke aránya hogy fog alakulni a Nemzeti Bankban, és nem csak 24-ben, hanem a későbbiekben 25-ben, és miután tételében és mennyiségében nagyon nagy pénz, az Európai Uniós források léte vagy nem léte. Hát ha ezek olyan bizonytalansági tényezők, amit nem lehet figyelmen kívül. És azért ne felejtsünk el még valamit, bocsássa meg, ön is hivatkozott a tavaly évre. Tehát hogyha megint olyan mellélövés lesz, most csak az idei év vonatkozásában mondom, tavaly nyáron úgy fogadta el a kormányzó többség a költségvetést, hogy 4,1%-os gazdasági növekedés lesz Magyarországon ebben az évben, és 5,2%-os infláció. Ehhez képest már most pontosan tudjuk, hogy nagy valószínűséggel nulla körüli
gazdasági növekedés lesz, és ez nem 15%-os inflációval fog nem 5,2%-os inflációval fog párosulni, hanem már a módosított 15% feletti infláció felett valahol 17-18% körül. Tehát ez is mutatja, hogy teljesen fölösleges 7-8 hónappal előtte elfogadni a költségvetést, ennek a költségvetésnek a főszámai nem fognak stimmelni egy fél év múlva. Ne haragudtam, ez csak mert én is majdnem Davidó szavába vágtam, azt hittem, hogy ott véget ért a gondolat, csak az uniós pénzeknél hadd kérdezzem meg, hogy mi lett volna a jobb taktika, hogyha ezt kihagyja a kormány, mert talán Nagy Márton is beszélt róla már korábban, és Gulyás Gergely is mintha említést tett volna róla, hogy hát akár Magyarország az uniós pénzek nélkül is életben tud maradni, és akár lenne esély arra, hogy egy stabil gazdaságot teremtsünk. Tehát az optimistának lett volna mondható, vagy okos döntés, hogyha kihagyják, és hogy ők ezt beleszámolták, viszont most nem látszik, hogy jönnének, ez mennyiben fogja módosítani az arányokat? Hát ugye erre tudományos választ nehéz adni, mert ugye ha, mi történik, én azt gondolom, mikor valamikor én is csináltam költségvetést, nem ekkorát, akkor csináltam mindig egy negatívot. Most a negatív a mi esetünkben az, hogy nincs uniós pénz, és csinálok egy B-verziósat, amikor jön. Na most én az a helyzet, hogy én azt gondolom, hogy pillanatnyilag sajnos azt tűnik valószínűnek, hogy nem jön. Ezért tartom instabilnak, és ugye Varga miniszter úr azt mondta, amikor az expozéját tartotta a költségvetésről, ugye ő a fölvezető, és ő az első, aki erről beszél, amikor beterjesztették a parlamentbe, hogy nincs B-terv. Tehát az, ami ma a költségvetésben szerepel, tehát az Európai Uniós források szerepeltetése, az kőbe van vésve. És azért kérdem joggal vissza, mi van akkor, ha nem? Bocsánat, tehát az legelején már azért szerettem is közbevágni, majd itt a közbevágások beszélgetése lesz, hogy a mesterséges intelligencia szóba került, bár nem ez a fő témánk ma, de hogy mit gondol arról, hogy említette, hogy már ön is vett részt költségvetés megtervezésében, ez tulajdonképpen egy egyszerű közgazdasági szakmai kérdés lehetne. Mondjuk, hogyha a mesterséges intelligenciába betáplálnak azt az adathalmazt, ami rendelkezésre az ország gazdasága az elmúlt évekkel és a jövőbeni lehetőségekkel kapcsolatosan, az milyen eredményt a mostani költségvetéshez képest, mennyiben eltérő eredményt hozna? Mondom ezt azért, hogy nyilvánvaló költő a kérdés, hogy a politikát nem lehet kihagyni ebből a politikai számításokat és terveket, de hogyha csak szárazon, gazdaság alapon kezelnék egyszer a költségvetés reálisan, racionálisan, akkor mennyiben térne az el a mostani tervek? Az a helyzet, hogy annak ellenére, hogy visszahivatkozik arra, hogy létrehoztuk ezt a parlamenti csoportot, na a költségvetés szerintem tipikusan az a kérdés, hogy én önnek, hogyha ugye most kb. 40 ezer milliárdos a költségvetés, bevételi. Most a hiányon leszámoljunk, hogy 38 ezer a bevétel, 40 ezer a kivetés, a hiányja a köztelevő. 22-t le lehet gyártani egy számítógéppel. 22-t. De ami miatt nem lehet mechanikusan megtenni, mert egy költségvetés a legjobban mutatja egy adott kormányzóerő, vagy az adott ellenzék értékrendjét. És épp ezért, tehát csak úgy lehet megcsinálni azt, amit ön mond, hogyha előtte csinálunk egy olyan fajta egészen más ástruktúrált költségvetést, ami bizonyos kérdéseket előrehoz. Most mondhatnám azt, hogy például többet költenénk pedagógus bére, többet költenénk egészségügyre, és nem folytatom tovább, ami ugye a DK alternatív költségvetésében benne van, és ennek megfelelően lehet legyártatni, gyakorlatilag lefuttatni egy olyan programot, ami ugyanezt létre tudja hozni. Tehát mi az alternatív költségvetést egyébként, nehéz egyébként gyártani egy alternatív költségvetést, főleg apparátus nélkül, ezt mi a mai költségvetés keretein belül tettük meg, csak átrendezéssel. Tehát én azt gondolom, válaszolva a kérdésére, nincs mechanikus költségvetés készítés, tehát lehet a számítógépet használni és a mesterséges intelligenciát, de azt, hogy egy kormány erő, vagy egy politikai közösség milyen értékrendet képvisel, minek van kiemelt hangsúlya, minek nincs, milyen beruházásokat halaszt el, de és milyen szociális kérdéseket vesz előtérbe, ez azt hiszem a képviselők feladat, és nincs az a program, és nincs az a technológia, amely ezt lehet gyártani. Ugye kineveztek most egy európai ügyek miniszterét, európai uniós pénzek, azt, vagy nem is tudom, ügyek, miniszterét. Ezt helyes iránynak tartja? Ugye ez azt jelenti, hogy felemelték magasabb szintre ezt a témát. Én azt olvastam, de ebben nem jogászként bizonytalan vagyok. Én úgy olvastam és úgy hallottam, hogy az új igazságügyi miniszter, hogy ha szabad így mondom, letisztított igazságügyi minisztériumot akart. Ez volt a felkérés. Ugye gondolom miniszterelnök úr kérte fel, Tuzson Bence azt kérte, hogy egy klasszikus
hogy mondjam, csak a joggal és csak ezzel a résszel foglalkozó igazságügyi miniszter, valószínűleg a miniszterelnök ezt támogatta. A verzió feltételezés nyilvánvalóan, B verzió az lehet, hogy miután az Európai Uniós pénzekkel igen komoly problémák vannak, ezt azért mindannyian tudjuk, elképzelhetőnek tartom, hogy ez most olyan súlyponti kérdést kapott, hogy létrehoztak, gondolom nem egy gigaminisztériumot, de egy olyan minisztériumot, amelyik teljesen arccal Brüsszel felé, arccal a költségvetés, a magyar költségvetés és az uniós költségvetés felé, egy konkrét szakapparátus, amelyik csak ezzel foglalkozik. Ha ez a megközelítés, hogy az Európai Uniós támogatások és hitelek minél gyorsabban Magyarországra jöjjenek, akkor azt gondolom, ez egy védhető álláspont. Én egy kicsit szeretném, köszönöm szépen Tamás, a hitelek irányába terelni a beszélgetésünket, mert hogy most napvilágot látott egy adat, mely szerint tavaly májushoz képest 68%-kal csökkent a hitelfelvételek aránya, és mennyiben fogja ön szerint ezt a számot módosítani az, hogyha ne adj Isten tényleg az év végére becsúszik ugye az infláció egy számjegyű szintre, az módosíthatja majd a hitelkamatokat, és milyen léptékben, milyen mértékben, ami most ugye 10% körüli, miközben ugye a hitelfelvételi kedvezően 5-6-7%-nál szokott erőteljesebb lenni. Milyen arányban, milyen ütemben képes ez a kettő együtt mozdulni ön szerint? Hát pillanatnyilag csak azt látjuk a Magyar Nemzeti Bank előjelzéséből és más elemzők forrásából, hogy a magyar társadalom a hitelfelvétel kérdésébe is ugye követi azt a trendet, ami nagyon szomorú most Magyarországon. Ugye csökkenő termelés, csökkenő fogyasztás, csökkenő reálkereset. És a nyugdíjakban hagyd ne bonyolodjak bele, mert nem a nyugdíjasok a nagy hitelfelvevők. Na, hogy egy országban ezek a fő folyamatok pillanatnyilag ugye még lefele mennek, vagy még csak éppen hogy a gödör aljához közelítenek, akkor egy teljesen normális reakció, hogy ilyen tekintetben a magyar társadalom óvatosabbá válik. És miután a hitelkamatok nem csökkentek, hanem emelkedtek, ezért azt gondolom, hogy a hiteleknek most nem az a funkciója, és a lakossági hitelekre gondolok, hogy mondjam, kevés önerő és sok hitel, hanem inkább az a tendencia van, hogy ha már megvan valóban egy nagyobb részem, ha egy pici kiegészítés, ilyen komplementer jelleggel, ha van egy pici kiegészítés, azt felveszem hitelbe. Annak ellenére mondom ezt, hogy egyébként a magyar munkaerőpiac még nincs bajban, elég feszes. Tehát de miért nincs bajban? Tehát ugye, ha válság van, miért nincs bajban? Ez rendkívül érdekes, ez szerintem, az én felfogásom szerint a Covid-válság idején egy olyan fajta vállalkozói attitűd alakult ki, és ez elsősorban kereskedelem, vendéglátás, szolgáltatás területén, hogy amikor elvesztették az embereket, és vége volt a válságnak, nem találtak embert. Tehát, hogy úgy gondolom, hogy valahol a magyar munkaerőnek a védettsége most valamennyit nőtt a vállalkozó megközelítésből. Tehát inkább megtartom, inkább fizetem, mert egyébként is látszik, hogy komoly munkaerő hiány lesz. Tehát akinek ma van egy jó szakmunkása, vagy van egy jó szakácsa, vagy van egy jó bármilyen szolgáltató szakmában gondolhat, azt most inkább megtartja. Hozzáteszem, azért kockázat van. Nem azért, fizetse. Mert hogy azt gondolják, hogy rövidebb ideig fog tartani? Tehát ez a válság rövidebb ideig fog tartani, mindenki hosszabb távon azért optimista. Én is azt gondolom, azért az Európai Uniós tendenciák is azt mutatják, és Magyarországon is abban reménykedünk, maradjunk annyi, hogy reménykedünk, hogy most már azért a második fél év, harmadik, negyed év már kiegyenlítődik. Hát egyébként, amikor azt mondom önnek, hogy nulla körüli gazdasági növekedést várok Magyarországon, abban benne van az optimizmus, mert az első fél év az bukta. Tehát abban reménykedünk, hogy a reálbérek lenullázódnak, tehát hogy valamennyire visszajön, abban reménykedünk, hogy a kereskedelmi fogyasztás most, hogy mindenki ész nélkül akciózik, valamit föl fog nőni, és abban reménykedünk a legjobban, hogy az ipar, és ezen belül a feldolgozóipar, amik teljesen meghalt az első fél évben, hát majdnem 10%-os csökkenés van, ez valamennyire kiegyenlíti, és mondjuk azt, hogy egy konszolidált nulla pillanat lesz január 1-én, és 24-ben valamiféleképpen elkezdünk kilábalni ebből. Utolsó fontos kérdés, Tamás, egy percünk van csak, ha már Európai Ügyek Minisztériumáról esett szó, a híradónak az egyik témát hadd hozzam ide, egy felmérésről szólt az egyik riportunk nevezetesen, hogy milyen a hajlandóság vagy a szándék a magyar lakosság körében az euró bevezetésre vonatkozóan, és elég meglepő számadat jött, hogy több mint 70% támogatna, ugyanakkor 24% tisztában van vele, hogy ennek viszonylag kevés a realitása. Ön hogy látja, mennyi
gazdasági alapja van annak, az ország késze az euró bevezetésére, illetve ön vagy önök, mint új kormányosára, hogy árnyék. Hogy a végére hagytam, mert egész műsort el tudtuk volna ezzel tölteni. Én azt gondolom, hogy az euró kérdése az egy érzelmi, egy politikai és egy gazdasági kérdés. Feladom a fizetőeszkümet, ez az érzelmi. A politikai azért azt jelenti, hogy hova tartozom. Keletre vagy nyugatra? Merre akarok elindulni? És a harmadik a gazdasági. Az euró nem csodaszer, de mintha Magyarország 19 éve csatlakozott az Európai Unióhoz, kötelezettséget vállalt arra, hogy ezt a nemzetközi fizetőeszközt bevezeti. Látjuk azt, hogy Horvátország 10 év alatt bevezetett Schengent, NATO-t, eurót, mindent, ami létezik. Látjuk azt, hogy Románia előrehozta már 2026-ra. Én azt gondolom, hogy Magyarországnak azt kell mondanom, hogy kormányzattól függetlenül, bár sajnos látni, hogy itt most nincs affinitás az euró irányában, amit egyébként a legnagyobb bűnnek tartok, hogy akinek a legjobban kéne mondania az eurót, a Magyar Nemzeti Bank elnökének, az euró csapdának tartja, Magyar Nemzetben hosszú cikkjelentnek 2 évvel ezelőtt, én feltétlenül szükségesnek tartom az euró bevezetését, lakossági és gazdasági szempontból is, tehát mindenféleképpen európárti vagyok, de azt mindenkit meg el kell mondani, elsősorban a lakosságnak, az euró nem csodaszer. Dávid Ferenc, köszönjük szépen, hogy itt volt, és elmondtam mindezt nekem a reggel. Köszönöm a meghívást. Szépen, és köszönjük a Masz Melindának is.